Jó reggelt, sziasztok! A tegnap este nem éreztem magam valami jól, iszonyatosan fájt a fejem. Szerintem azért, mert jön a jobb idő, vagy a rosszabb idő, nem tudom, valamelyik a kettő közül. A vlogvágással addig jutottam, hogy felmásoltam az anyagot a számítógépre, és slussz, ennyi volt. Szerintem olyan 8 óra lehetett, és már mentem is az ágyba. Egyszerűen semmi, de semmi kedvem nem volt vlogot vágni, úgyhogy ma reggel ezt most pótolnom kell. Április 22-e van, a földnapja. Minden évben április 22-én ünneplik a földnapját. Pontosan ma van 47 éve annak, hogy Dennis Hayes elkezdte ezt a földnapja című mozgalmát. Az első földnapját 1970. április 22-én rendezték meg Amerikában. Ennek a napnak a legfőbb célja az, hogy felhívja azokra a rossz emberi szokásokra a figyelmet, amik jelentősen károsítják a földbolygót, illetve a környezetünket. Ez a kezdeményezés először Amerikából indult, és 1990-ben kiterjedt az egész világra. Úgyhogy most már az egész világon ünneplik ezt a Föld napját. És azt tudtátok, hogy még saját himnusza is van? Nagyon örülök neki, hogy van ilyen nap, kár, hogy csak ilyenkor figyelünk oda a környezetünkre. Én szerintem többet kellene avval foglalkozni, több időt kellene rá fordítanunk, illetve sokkal jobban szem előtt tartanunk a környezetünket, és megpróbálni vigyázni rá. Ami abban merül ki, hogy nem szemeltelünk össze-vissza, nem dobjuk el a papírt vagy a szemetet az utcán, hanem belerakjuk a kukába. Az a baj a mai társadalomban, hogy én szerintem picit túl vagyunk pörögve. Nem gondolkozik senki azon, hogy amit tesz, annak milyen következményei vannak. Amikor leveszel a polcról egy terméket, akkor nem gondolod végig, hogy azt a terméket hogyan állították elő, esetlegesen mennyi kőolajat használtak föl, hogy az a termék elkerüljön oda a polcra, hogy le tud venni és meg tud vásárolni. És azzal is tisztában vagyok, hogy egy ember nem csinál nyarat, és mindenkinek a fejében az van, hogy ó, hát én pont most kezdjek el környezettudatosan élni, holott nem is rajtam múlik az egész. Az a baj, hogy mindenki tömegével így gondolkozik. Fordítsuk meg ezt a gondolkodásmenetet, és gondolkodjunk úgy, hogy mi van, hogyha mások is követik az én példámat. Van kedvetek velem végig sétálni a lombkoron sétányon? És már jön is a következő akadály. Hú, ez érdekes lesz. Alattam a szakadék. Csak ezek a kis láncok fognak bennünket, vagy engem. Wow. Ez is meg volt. Nézd, milyen magasan vagyok.
Itt a hátam mögött van egy magas torony, amiből lefele vezet egy csúszda, és le lehet csúszdázni egész onnan föntről, a legtetejéről. Most ezt kihagyom, majd legközelebb. Ennyi volt ez a rövid lombkoron sétány, sétálás. Ígérem, hogy felmegyek majd egyszer a legnagyobb toronyba, és ha minden jól megy, akkor le fogok csúszni. Remélem. Ott van a kéviék. Hello! Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok a mai napon is. Mindenkinek további kellemes földnapját kívánok. Jó ünneplést. Igaz, hogy ez nem ma van, hanem tegnap volt. De ebben most nem megyek bele, hogy ez miért van így, ahogy van. Ha most látod először a vlogot, akkor kérlek szépen, hogy nézd meg még pár videót. Van belőlük jó bőven. És ha tetszik a vlog, akkor iratkozz fel a csatornámra, hiszen minden nap töltök fel egy új videót. Találkozunk holnap. Sziasztok! Olyan jó az új sérom, nem? Közben én megtaláltam, hogy hova lett a húsvéti nyuszi. Nézd! Ott van a húsvéti nyuszi!